vegyes deriválási feladatok közül oldjuk meg a harmadikat, ami úgy néz ki, hogy fx egyenlő x a negyediken szorozva cosinus x-el per sinus x plusz éjad x. Ennek a függvénynek kell meghatározni a deriváltját. Akkor tudjuk megoldani ezt a feladatot, hogyha el tudjuk azt a tényt fogadni, hogy itt több deriválási szabályt kell alkalmazni. Miért? Hát, hogyha megnézzük ezt az fx-et, akkor azt látjuk, hogy középen van ott egy vízszintes csík, ami azt jelenti, hogy itt egy hányadosról van szó, tehát van a függvénynek egy számlálója, meg egy nevezője, és mind a számlálóban, mind a nevezőben szerepel az x, tehát mind a számláló, mind a nevező x-nek a függvénye, tehát ténylegesen két függvény hányadosáról van szó, tehát kezelhetem úgy az fx-et, hogy ez nem más, mint gx per hx. Ebben az esetben már látszik, hogy a hányados deriválási szabályát kell alkalmazni. Igen ám, de amikor elkezdeném a hányados deriválási szabályát, hogy számláló deriváltja, stb., akkor észreveszem, hogy a számláló önmagában az pedig egy szorzatfüggvény. A szorzatfüggvény első tagja az x a negyediken, a második tagja pedig a cosinus x. Amikor megnézem a nevezőt, a hx-et, akkor pedig azt látom, hogy a két tényező, x-től függő tényező összege van, ez kevésbé macerás, ugyanis összeget, különbséget tagunként deriválunk. Első lépésben tehát, mivel szükség lesz rá, határozzuk meg a számlálónak és a nevezőnek külön-külön a deriváltját. Nézzük akkor a gx-et. Ha a gx egyenlő x a negyediken szer cosinus x, akkor a derivált függvénye egyenlő az első tag deriváltja, vagyis 4x köb szorozva a második taggal, tehát szorozva cosinus x-el, plusz, ugyanez fordítva, azaz x a negyediken szorozva mínusz sinus x-el. Tehát amikor majd azt kell nekünk, hogy a számláló deriváltja, akkor ezt a g derivált x-et fogjuk oda beírni. Nézzük meg a nevezőnek is a deriváltját, sinusz x plusz éjad x a nevező, tehát akkor a h derivált x egyenlő, cosinusz x plusz éjad x. Jó, na ezek után írjuk fel az f-nek a deriváltját, a szabályt azt akár fel is tüntetem itt, g derivált szor h minusz g szer h derivált per h-nak a négyzete. Helyettesítsük be az f deriváltba a már korábban kiszámolt deriváltakat, illetve a deriváltmentes függvényeket. Tehát kell nekünk először is egy g derivált, azaz lemásoljuk, hogy 4x köbször cosinus x plusz x a negyediken szer minusz sinus x, ez a g-nek a deriváltja, ezt kell megszorozni a hx-el, vagyis az eredeti függvény nevezőjével sinus x plusz éjad x-el. Minusz, mondja a szabály, a g függvény szer h deriváltja. Most lemásolom a számlálót, x a negyediken szer cosinus x, és ezt megszorozzuk a nevező deriváltjával. Azaz, az pedig nem más, mint cosinus x plusz éjad x. Ezzel készen vagyunk a számlálóval, és az egészet el kell osztani a nevezőnek a négyzetével, ami nem más, mint sinus x plusz éjad x a négyzete. Így megkaptuk az f függvénynek a deriváltját.